Ó, hát ide még mindig nincs meg a megfelelő mennyiségű lap. Bármit is tudjak itt kezdeni. Oké, viszont itt megváltoztattam. Mit tudok? Igen, az összes postrum egység erejét megduplázza. Ki a parancsnak? Jó, hát úgy... Jó, nézzük meg ezt, aztán így. A Kovács nincs itt valahol? Oh, I remember. Játszunk egy ilyen. You play Gwent? Not with just anybody, and always for high stakes. With you, I might. I'll play on your terms. Meglátjuk. Nilfgaardi császárság. Jó, ezek jöhetnek. Jó, ez is jó. Ja, igen, van már ilyenem is. Hát nem rossz. Hát így a képességünk egyébként itt onnan fog kijönni, de nem is az baj. Jó, maradhat minden. Meglátjuk. Te mit tudsz? Vagy tudom megnézni? Semleges az ellenség vezér képességét. Vagy kap be. Jó. Fel is vette a kis mocsok. Semmi baj. Most lerakja ő is, jó. Ó, a 7-es szintjét rakta le. Azt a mindenit neki. Nekem is van ilyen, képzeld el. Ezt a kört most elveszítem, megpróbálnék több izét lerakni, de akkor így most már ugye több lapja lesz, mert nekem nem tudom azt még egyszer felvenni. Lehet jobban jártam volna, megvárom, míg ezt rakja le. Na de most már vannak ostromaim is, amúgy ez úristen mennyi ilyen lapja van, bakker, azt a mindenit. Jó. Jobban jártam volna 2 ponttal. Jó. Azon mondom, hogy mi lenne, ha én ezt megdupláznám, most lepasszolnám, aztán majd csinál valamit. Mert van egy duplázó, mondjuk az hatástalanít tudja, de lesz még egy, meg vannak itt 10-esek is, hát nem tudom. Próbáljuk meg ezt is így megnyerni. Úristen, mennyi lap lesz, azt a mindenit neki, ez durva. Jó, ezt most passzolom, mert így bajba leszek, nagyon sok lapja van, már 13. De csak nem 2 lapból, de egy mocsok. Volt ilyen elpusztítója, meg lerak rögtön egy 10-est, jó. Meg mi? Hát most már jó, ugyanúgy állunk most nagyjából. Olyan elpusztító ez az izé, ez kellene. Na, rögtön passzolt is, ami egyébként ez nem a rossz. Hát akkor lerakom. Jó. Na hát akkor hagyd szólni, jó ne, aminek szólnia kell. Aha. Rögtön van 10 pontok. Lerak mindjárt egy 7-est. És vissza is vehet valamit, úgy látom. Ó, de kis kocsi. És lapot kér, legalábbis 7 pontosat, jó. Több lapja van, ez baj. Hát ez van. Egyelőre nem rakok le. Tuti megint van még ilyen hülye felperzselés lapja, hogy ugye a legnagyobb pontszámmal rendelkezőket ugye elpusztítja, aztán félek, hogy itt ez a 3 rögtön el fogja pusztítani, mert amúgy ez jó lenne, de hát
Olyan, ha most kirakná, de hát úgyse fogja most kirakni. Akkor kiszed mindent a izéből, hát mekkora mocsok már. Elképesztő. Durva lapjai vannak. Jó. Nem baj. Most fogja lerakni mindjárt, tuti. Ó, már ködöt is rakott, jó. Megpróbálom az utolsó pillanatban elnyomni, hogy nehogy baj legyen. Mindene van, de durva, te jó ég. Jó. Bakker, azt a mindenit neki. Ő is kibaszott, bocsánat, ő is kitolt magával, mondjuk ezzel. Neki még van 5 lapja, szóval... azt az igen. Ja, nem tudom, hogy nem tudom használni alapból, értem, de szóval. Akkor van itt egy 10-es sek, ugye ezt megduplázná, tehát ez 20-20, meg nem tudom 5. Tehát eleve ez a sor akkor 40 plusz lenne. 6-osok 12, 12, 12. Igazából ez így lehet többet adna, ugyebár. Ezekből neki csak nincs annyi pontja, mint itt nekem. Remélem. Ó, jó van. És most fog mindjárt elpusztítani valamivel. Jó, ez még így jó. Még ez is így. Ó, nagyon jó. Ez durva. Na de oké. I don't like losing, but that don't mean I don't do it with grace. The card and the prize are yours. You've been playing a while. Gotta know where I can find some interesting cards. In Novigrad, there's Oliver the innkeeper. He plays, though he's far beneath my level. Closer, in Velen, there's the barkeep at the inn at the crossroads. Wendelbergi Jennefert megkaptuk. Oh. Jó, majd őket meg kell verni. Nem most, majd. Nézzük csak itt meg a. Hát itt van, hát abban a pillanatban jelent berakni. Hol van? Ki helyére? Valaki nem kell nekem. Hát valamelyik ezek közül mindegy. Jó. Hát? Tök, hogy ezeket lehet használni mindenkinél. Jó. Jó. És jó lapom volt, ez király, összejött. Na, másik nincs. Ugye? Nincs. Ott van valami páncélkovács, izé. Hol van? Természetesen a másik irányba.
Páncélkovács. Greetings. My, a witcher. Something tells me I'll finally get something interesting to do. Sure doesn't look like you're short on work. So, this. A Redanian army order. But there's no pleasure in it. One after the other, same thing time and again. No finesse Tényleg required. ugye a bárónál a Looking to csaj. perfect your craft? Of course. Crafting's like ploughing a maid. Fall into a rut and... Well, sure, you'll get the job done, but there'll be no hoops, no hollers, no Adott engem standing küldjét. ovation. So, got any special requests for me? Help me stay on form? Ugye a szerszámokat Still viszünk neki, talking about akkor armor, aren't we? csinál majd valami durva Aye. cuccot. What else would it be? Vele is lehet játszani, bakker. Show me what you have in stock. De sok páncéljavító készlete. Nem tudom, ezek nekem már megvannak, vagy nincsenek meg, nem tudom. Tudnék mondjuk én is ilyeneket csinálni. Meg ennél van minden. Átkészítés, javítás, frissítés. Ha? Erről. 100 úristen. Na, mert ez még kell. Jó, és akkor elpróbálunk eladni neki mindent. Amit csak lehet. Meg ami nem kell. Ez nem kell. Van lesz mindjárt Witcher kardunk, egyszer, legalábbis. Elfogyott a pénzed? Az meg, bocs, mi? Úgy elfogyott, hát... Megfogyott el a pénze ilyen hamar. Ha most adtam neki egy csomót. Akkor javítsuk meg a cuccainkat. Eladok neki egy-két kardot. Ez 2.30. Ez nem kell. Volt, ez meg drága. Igen. Jó. Akkor felkészítés, kriszcsizma. Majd csináljuk meg ezeket akkor, és aztán lesz pénze. Jaj, de itt nincs ingem, aha. És inget tudok, inget nem. És van nála inge, ami vehető? Van. Jó. Na, hát akkor nézegessük meg. Valami cél, Witcher Fest, Witcher elítőnek Fest, darabját, illetve fejlesztők, ha elviszed megfelelő mesterem, és jó. Nem tudom még, hogy melyikeket fogom, megnézem a többinek a bónuszát hova. Mert ugye még van többféle. Minden jó. Jó. Kesztyű. Üszkesztyű. Jó. Elvértet csináltunk, nadrág, van griff nadrág, hiányzik bőrdarabok. Bakker, tud itt van a városban. Várjál, tárgybolt. Javítás, frissítés, nincs szétszedés, de van.
Hát kell itt lennie itt bőrnek, na tessék. Szedjük szét. Igen. Jó, meg ezt is szed szét, nem tudom, mi van ott benne. Várjunk csak egy kicsit. Milyen kell neki ott abba? Ilyen bőrdarabok kellenek. Azt hittem ezek is, hogy bőrdarabot ezt honnan túróból szerek össze. Ezt én tudom összerakni? Valamiből. Szia Snoopy, hello. Mindegy, ilyen kecske, meg ilyenek nem hiszem, hogy kellenek. Amúgy sincs pénz, bár most már van, de nem baj, majd eladogatom mindjárt a... cuccokat. Na itt van szörme bőrdarabok, na abban a pillanatban van most már 27. Te mi vagy? Keményített bőr, azt nem adjuk el. Ezt sem. Tiszta ezüst rúdna, azt viszont szét lehet szedni, az úgyis kelleni fog. Gőzöm nincs, hogy kell-e, ez meg vasérc. Küldetés teljesen szükséges tárgy, akkor ezt még nem szedjük szét. Ez bakker, szét lehet ezeket szedni? Jó ég, majdnem elrontottam mindent. Jó. Na szóval, és akkor most már van bőrdarab. Hol van tárgykészítés, és akkor tudunk csinálni nadrág, griff nadrág, így is van, abban a különböző lehet is. Bár még nem sokkal jobb, de majd. Mi újság? Mi a helyzet? Azt szedtem itt az első griffes, vicseres felszereléseket. És most látom le. Volt, és most már van pénze, úgyhogy el tudom adni neki a cuccokat. Várjál, bakker, nem adtam el olyat, ugye? Amit most csináltam. De nem, ezek nem azok voltak. Már nehogy itt baj legyen. Tehát harcos az nem kell. Igen. Jó. Ez a 4, oké. Nem figyelek oda, aztán el is adom, amit megcsináltam. És vissza is adja szépen az árát. Amiket szépen felszedtem. Jó, ezeket megtartjuk. Oké. Jó. Let's play cards. Jó, megverjük el kártyában. És veled mi újság? Jó, maradunk szerintem egyébként ennél. Mármint a királynál egyenlőre, nem tudom, ez nem volt rossz, bár nem tudtam kihasználni, de aha, nagyon jó. Jó, nagyon jó. Mert megint csak egy van, de... nem baj. Ezzel is vissza tudok hozni én is most már. Meg Jenniferrel is vissza tudok hozni valakit a... Hát most az a baj, hogy... jó, meglátjuk. Ha ő lerak egy olyan szemeset, mondjuk fel tudom vele szedni, és le tudom rakni én is. Ha csinálna ilyesmit, de most tuti nem fog azért sem, mert erre... Hát, mondjuk ki lenne a párja, akkor az 8 pontot érne. Most érte haza, na király. Jó étvágyat, jó étvágyat. Ha. Semmilyen területi ilyen varázslapom nincsen. Jó.
Nem is tudom most mit csináljak amúgy. Lehet el fogom nyomni. Ha. Jó, most elnyomom. Ezt inkább most. Hagy rakjon még le valamiket. Aha. Jó, nyerje meg. Nem akarok többet elnyomni meg még ezt sem most, majd legvégén. Hát most passzol rögtön. Jó, nem passzol rögtön. Durva, ez olyan, mint a szörnyeknél, tehát még kirak a pakliból bakker ilyeneket, nagyon-nagyon durva. Az anyja úristeni. Jó, nem baj. Kap be. Itt van 8. Ő most passzolt, jó. Hát elhasználjuk a képességét. És akkor itt ez 16. Aha! Nyertem. Most akkor van ugye 2 darab ilyen szörny, hogy támadó lapom, ne? Ez nem sokat érek, de ezért köszönöm szépen. Hát viszont mondjuk de érek, mert lerak valamit. Jó, és akkor szépen visszahozom őket. Most tök jó az a Jennifer lapbakker, erre nem hat ugye semmire, de újra vissza tudom hozni a leütött lapim egyikét. Ez tök jó. Már lehet ezt később kellett volna lerakni, hogyha valami combosat leüt. De már mindegy, később kapcsoltam. Ennek milyen van? Ó, ennek is van 10-es. Hát akkor nekem is van. Jó, ezeknek nem duplázódik az ereje, úgyhogy ezeket tuti fogom. Aztán, hát aztán marad az íjász. Kifogyott a lapokból. És el is passzolta. Nyertem, GG. Magamnak. Szóval, nem kapok ettől sem jó kártyát, és akkor ezután megkeressük Tamarát, megnézzük, hogy mizó, meg hol van. Ja, meg felvesszük a cuccokat, ja, tényleg javítani is kellene, vagy nem tudom, felderítő. Mit kaptam itt? Pillanatmászorosan meglesem. Milyen felderítő? Jaha, na ez is jó, 6-os király. Jó, más nem kaptunk. Na egy pillanat, szóval akkor felöltözünk, akkor feltesszük ezt, na jó, meg ezt is, meg ezt is, meg ezt is, meg ezt is. Nagyon durva. Jó az. Ez, hogy visel felszerelés 0/6. Milyen 0/? Ez mi? Ez mi? Ez a 0/6. Help. Most ezek nem azok. Ezek is azok voltak. Ez mind Witcher felszerelés. Tehát ugye ezek azok. Nem? Hatékonyabb ez is az. Na jó. Jó, ugye az meg fegyverkovács kell, úgyhogy azt majd. Mi kell hozzá egy pillanat? Látok, mondjuk elvileg kiírja, mert bejelöltem. Az acélt azt meg tudjuk csinálni majd. Acél, grifkard. Igen, azt, ja nem, van valami szörnyszem, ezt mikor használtam el? Ez mire kellett a szörnyszem?
Ezüst kardba pedig ugye kellett ez a löty, 5. eszencia. Szörny szem. Szóval nálad szörny páncél biztos Greetings nincs. again. Show me what. Jó, majd van alkímiásnál biztos lesz. So long. Vagy addigra majd találunk szörnyszemet. Jó. Páncélkovács megvan. Tábla kell nekem. Nézzük, hogy itt mik vannak. Vigyázzatok a trollokkal, figyelem. De ez valami megbízás. Ez az lesz, szörnyeteg Oxenfordban, jó. Erdőben. Gwent játsz, jó. Figyelmeztetés, eladó kézikönyvek. Most ezt nem tudom, mindig vegyük fel. Felvetjük azt is, hát van nála valami, vagy nem tudom. Jó. Mennyire uralkodunk? Jó. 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 Önkéntesünk, nem nyerem el a lapját, várjatok már most még pillanat. Fogadok, igen, ezt ma megcsináljuk, de lehet, nem tudom. Érdekel, vagy inkább ne kártyázzak? Mondjátok nyugodtan, ha mondjátok, azt akkor majd streamen kívül játszogatok. Ha lesz időm, kártyázok. Menjünk, nézzük meg ezeket a tamarát, nézzük meg. Küldik pedig le majd... Ja, lesz... Ez 13-as, a többi az már nagy szintű. Meglátjuk majd. Jó. Itt mi nem végeztünk. Na szóval. Merre van Tamara? Arra. Nem, hogy itt nincs zöld ládikó valami? Valahol. Go on, don't think twice, just buy. What can I do you for? Let me see. Might pick something. Azért nem akarom amúgy itt hagyni. Ez mi? Festék, küldetést, mi? Megküldetést. Jó, vegyük meg, nem tudom. Jó. Azért akkor itt hagyni, mert el fogom felejteni. Ezekből is ki kell szedni a cuccot. Itt sokkal olcsóbban, szerintem a páncélkovácsnál drágábban tudom eladni. Wanted to play Mert ugye lehet, hogy nyerek belőle valami jó kis lapot. Gyorsan elverjük. Jó, bakker. Kevés lesz itt a üzénk. Jó. Nincs közelharci, maradhat, ez maradhat el. Jó. Lerakhatni egy olyan szemeset, én kezdek, kamd el. Majd egyszer vissza tudom így hozni. Jó. Lerakhatni egy ilyen szemeset ide. Túl sok a spell-lap, lehet, hogy nem kellett volna. Kilenc lapja van, már 8. Szerek fel én is. Király. Jó. Mondjuk el, nem kell. 2. Hagy fogjon a lapja. 19. Jó, szerintem...
A mocsaras lerakom még. És akkor elpasszolom. Hát magammal basztam ki amúgy, de... Ó, feladta. 4 pont kell. Hát akkor amúgy... Akkor viszont 4 pont, akkor nyerjük meg. Jó. Jó. Fogjuk el, hogy jó, nem jó, de jó, elmegy. Tezzük el. Nem igazán fogom akkor ezt a kört sem már feladni, mert fölösleges. Meglátjuk neki milyen van. Te mit tudsz? Húzz általán ködlapot. Köd. Köd. Vigyázz, hát amúgy sincsen, mindegy. Hát eddig jobban állok. Hát haver. Süssön ki a nap, szerintem is. Képességét nem is használta. Most fogja lehet, de nem baj. Azt akkor, ha most ezt lerakom, úgyhogy tudnám, mindegy, kell. Jó, király. Milyen lapot kaptunk? Koronát 10, az jó. Tünde erőcsatározó. Szuper, akkor elfelejtem. Hát amúgy... Mindegy, úgy sincs meg a lap, addig legyen. Jó, lementem, és akkor megkeressük. Hát valahol itt. Hol bujkál? Itt van az asztal alatt? Hol tudok ide bemenni? Oh, apologies. Másik oldalról kell oda bemenni? I'm looking for Tamara, the Bloody Baron's daughter. Your brother said I'd find her here. Wojtek sent you, sir. How else would I know she was here? Wait a moment. I'll fetch her straight away. You're looking for me, and who might you be? My father sent you? Yeah, to see if you're still alive. And well. I'm Geralt of Rivia. I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me, I bid you farewell. Wait. We've nothing more to talk about. Got every right to be angry at your father, but he's worried about you. I have a right. Thank you kindly. So good to have the approval of his hired thug. And my father worries only about what to get soused on next. He's no saint, that's clear. But he's got the whole province on its feet looking for you. Finding you and your mother? Seems to me there's nothing more important to him now. I know evil men. He's not one of them. Alapjában véve nem Shame gonosz, he never showed ugye, such mert concern befogadta a before, másik kislányt especially is. for my mother. He made a mistake and Cirinek knows is that. segített. I'm not defending him, just saying that maybe he's come to realize what he's done and what you mean to him. Oh, wonderful. I'll bear that in mind. Did you really come all the way here just to tell me that? De attól függetlenül az. Hát igen, mondjuk ugye, mert megverte őket, meg hát mivel berugott, de ugye
Hát ez van. Nem tudjuk még a teljes dolgokat szerintem. Majd kiderül. Wojtek claims your mother had strange marks on her hands, and that a monster Ezt dragged her láttuk, into ugye, the ott woods. volt a That true? We were riding boszorkányoknál. towards the river. Suddenly, Mum cried out, bent That over, is really almost fell smart. off her horse. I rode up to her and saw something strange. Her hands were on fire. And then that creature leapt from the woods. I don't know what it was, but it roared so fierce my nose bled. I saw it topple trees. I've never been so scared in my life. And that thing grabbed my mum and disappeared into the woods. I wanted to turn back, go after them, but the horses panicked. Now I don't even know if she's alive. Before I agreed to look for you, your father told me his version of events. Tell me yours. Mine? It's dull as life amidst the swamps. My earliest memories are of a drunken father lying under the stairs, caked in mud and clutching a bottle. Next dozen years, pretty much the same. Father would drink, disappear for days, then come home in a rage and send furniture flying. Thank the gods for war. I was glad every time they sent him off. And the quarrels. I remember him screaming at Mum, the thuds as he beat her, then her sobbing. I'd hide under my bed and long for silence. That's the long and short of it. Multiply by 19 and there you have my life. Finally, we'd had enough, Mum and me. He crossed the line and we fled. I don't mean to pry, but I know your mother had a miscarriage. His doing? He shoved her, she fell, that's how it started. We were alone, no one to help, blood everywhere. Worst night of my life. Sorry. Must have been hard for you both. Mum was in shock. She was raving that it was better this way, that she never wanted the child. Must have had a fever. She was losing blood the whole time. She didn't want the child? Said she'd sooner cut open her gut than bear another child from his seed. Remélem nem akar oda menni a banyákhoz. Wojtek said some monster carried off your mother. That is what happened. It was enormous, twice the size of a bear, but much quicker and more agile. It grabbed Mum before we could react. Azokat már vissza kellene menni, vagy Now I megölni, nem don't tudom, even know if she's lehet-e. Your alive. mother's in Crookback Bog. Seems quite happy, actually. Though I think she's not quite right in the head. What? She lives! I must go there at once and get her out! Wouldn't recommend venturing into the swamp. I've made my decision. Won't let anyone talk me out of it. What will you do now? Find my mum? You realize that might not be that easy. Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone. I've got some new friends now. Powerful friends. They'll help me. What about your father? Who? Oh, him. I don't care. I won't go back to him. That bit of my life? Forgotten it already. Who are these friends, if it's not a secret? No secret. Heard of the Church of the Eternal Fire? A priest helped me contact the Redanian witch hunters. Righteous, brave men. They'll help me. Hence the candlesticks in your room. So you believe in the eternal fire? Once the heat of the fire has set your heart aflame, it gives you strength and leads you down the path of truth for the rest of your life. I hope it'll bless you with its warmth one day. Thanks. Thing is, fire's tricky. It's easy to get burned. Well, well. A witcher. Never thought the Baron would stoop to hiring a monster slayer. Though I hear you're good at tracking things down. Glad you know who I am. Haven't introduced yourself, though. Graden, witch hunter in the service of His Royal Majesty Radovid of Redania. I'm certain you've heard of us. Rings a bell. If the Bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it. You will fail in your task. I appreciate your concern, but I don't need it. As for Tamara, she can make her own decisions. Noble of you.
A killer for hire abandoning his bounty for the good of another. The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you. Bérgyilkos. So the Baron hired a witcher to find his daughter. Interesting. Where are you gonna take her? Tamara must rest. She's had a harrowing experience. When the warmth of the Eternal Fire has restored her strength, we shall see about finding her mother. Before you go, your father asked me to give you this. Clara? Father told you to give me Clara. Funny how he thought to buy me back with a memory. Tell him one gesture could never make up for a ruined childhood. So long, Witcher. In spite of all, I'm grateful you gave me a choice. Didn't force me to go back to the tyrant. Hope you know what you're getting yourself into. So long, and good luck. Akkor most mire visszamegyek a banyákhoz, most addigra lesz valami baj a csajnak. Ezeket már olvastam, vagy nem ajánlja fel, hogy el tudjam olvasni? De. Hát, meg tudunk belőle valamit. Smánali. Egészen áll. Tudom, ezek is szerintem a boszorkány. Hozz oda a láb, a mocsárba. Én fel nem megyek, az annyira nem számít. Jó, pipa. Szuper. Hát akkor ez pipa. Vissza kell menni a báróhoz, így van. Mondom, megtudtunk és beszélünk a báróval, Tamaráról. Jó. De igazából itt nincs más. Nem tudom, hogy erre van-e valami. A fegyverkovács, vagy valami, vagy csak páncél van, azt hello. Meg a ládika sincs itt, meg azt nem, azért nagyobb városban lesz. Hogyha esetleg cucc kell, ugye, mert abban raktam egy csomó mindent. Fogalmam sincs miket, de rakosgattam bele mindent, ami nálam volt. Jó. Igazából úgy látom ennyi. Mondjuk vissza ide. Yesterday, drained to the last drop, not an ounce of blood left. Megnézegetjük ezeket is, elég küldik-e. Csak ugye ezek... hát majdnem nagyobb szintűek. Vagy nagyobbak. Itt mindegyik. De nem baj, megcsinálgatjuk így is. A macskaiskolát is lassan el lehet kezdeni. Jó. Második rész. Jó. Megnézzük, mit szól a báró. Itt a dolgokhoz. Hol van a báró? Mindegy, itt a törpe fegyverkovács, ugye? Meg a csaj, azt hiszem. Come on. Time to water the horses. Várjátok, mi van itt a kereskedőnél? Hogy lehet ide bemenni? Ott a világot akartam elvenni. Nem mi? Vallás és élet. Akkor ezt nem vettem még meg. Paperék 2. Akkor azért. Nem köszönöm.
Farewell. Nem baj, a sámánnál majd lehet venni, vagy nem tudom, valamelyiknél. Ez is páncél. Needs. Legyen meg a vacsorát akkor. Jó, akkor nem. Viszont... Jó. Volt. Ja, ezeket meg akkor eladom. Jó. Mi van nála? Nem tudom. Nem kell semmi. So long. Mi? Kicsit keresteti. Kicsit könyv a szövetek kiírtása, az feltétlenül szükséges idejű Witcher az eljáró házában, kapott szállást, élelmet, állja... Jó. Most nem aktiválódott semmilyen mellék küldi. Ó, mindegy. Hol a báró? I'm listening. What do you come to me with? Na hát sok mindent. Gave Tamara your gift. How'd she react? Probably not like you'd have wanted. She threw the doll away. Threw it away? Oh, gods, I hoped, despite all... Oh. Well, what of Anna? I found her. Plowing hell, why'd you not say so forthwith? Where is she? Why have you not returned with her? She's in Crookback Bog. Got food, a place to live, and keeps herself busy. Didn't look like she had the slightest desire to leave. You were to bring her back, not report on the conditions she lives under. I was supposed to find her, and I did. That was our deal, nothing more. You still think me rotten to the core. A base bastard, don't you? You believe I alone am at fault for what happened here. Meg volt verekednie. Vagy hát úgy meglökte, ugye, de mert ivott. De mindegy. Doesn't matter what I believe. Yet, looking at you, I see contempt. Can't speak for the world you witches inhabit, but in ours, nothing is De lehet, hogy ever volt black and valami, ami white. miatt. Még nem tudom. Amiatt ezt csináltam. Probably gonna say you're not the only one to blame. All right then. I'm willing to hear your side of the story. With Annie, it was love at first sight. A spear tore through my shoulder at the Battle of Anchor. She tended to my wound. Once I'd recovered, I asked her to marry me. She wept with joy. Soon after, Tamara was born. And after that, they sent me to Sidaris. A warlord had risen against King Ethan, and Foltest sent help. It was one battle to the next, one conflict after another.
It was a life of war. I was seldom home, and I found comfort in drink. Grew so fond of hooch, I couldn't part with it when I did get home. All right. What then? I went from front to front, battle to battle, collecting soldiers' coin, while Anna sat alone with the babe for months. Later, I learned she'd not been so alone after all. For nearly 3 years, she'd found comfort in the arms of one Evan, a childhood friend. Her dog's bunghole. Understand, damn it? One tussle in the hay I'd have waved aside, put it out of my mind. But the woman cuckolded me for years, without a whisker of concern for me, for my love. Mert akkor se kellett volna. Mondjuk. Nem hagyta el azt. How'd you find out? Came home one day and Anna was gone. The things too. Found a letter. She wrote that she didn't love me. That she'd left me for that knob licker and taken Tamara with her. Felt like I'd been rammed in the arse by a horse. I went to find the bugger, to get the girls back, bring them home. Yet soon as I saw him, something turned inside me, something dark. I slaughtered the shit-eating twat and fed his carcass to the dogs. Imagine Anna wasn't exactly pleased. Ha! Bloody understatement if I've ever heard one. Meglátjuk, igen, lehet majd még Flew este, into igen. a fit, hysteria, threw herself at me, kicking and clawing. Finally grabbed a knife. It would have been the end of me if I'd not leapt aside. It was the first time I hit her. I had to calm her. Felt I had no other means. Things changed. They would never be the same. Anna tried to take her own life, and mine, several times. She would prod me, goad me, taunt me, in the hope I would hit her again, perhaps. She'd scream that I'd robbed her life of love, that I'd destroyed the idea for her and so might as well kill her. How many times I apologized. How many armfuls of blooms and gifts I brought. She cared not a bit. 2 years of her anger had turned to indifference, broken at times by her bouts of hysteria and my bouts of drunkenness. Cannot fathom how we survived those years, but we did. Though as you know now, not everything was as it might have seemed. You're right. Faults on both sides, yours and hers. I'm content that you finally see that. Very well then. If you won't bring Anna home, you might at least tell me how she landed in that blasted swamp. She made a pact with the crones and... well, I think she might have lost her mind. A pact? What the bloody hell? She was with child, a child she didn't want to bear. Went to the crones for help. They promised to rid her of the problem in exchange for a year of her service. And they kept their word, in their own twisted way. What do you mean? Anna must have thought the child inside her would somehow disappear. Instead, the crones sapped her of strength, and ultimately forced her body to miscarry. I think that's when she started to lose her mind. Then they placed magic tethers on her, tethers that cause great pain when tested. A guarantee she'll pay off her debt. A pact with witches? Bloody nightmare, sounds like some jest. We must get her out. We can't leave her there. Do what you will, but leave me out of this. You ask me, wading through the swamp to mess with the crones, just plain stupid. Azt hittem, mert azzal arra fog kiukadni, hogy akkor jó, akkor menjünk a szégyen takarccal, de mindegy. I'll send men, go with them myself, and we will pull her out. I've warned you.
What you do, that's your business. We had a deal. I've done my part. Your turn to do yours. A word once given. Now what did I last... Basilisk, Igen, ugye it most just attacked you. Ciriről nem mesélte végig, hogy mi Gargantuan. történt. One solid brute. Oda lovagoltak valami toronyhoz az előző részben. Right in front of us. I thought we breathed our last. Watch out! If I don't survive this, you're to take whatever you want from the fortress. You'll survive! Let's show this bastard what we're worth. A baziliszkusz. Ó, ennyi. Esélye sincs. Húha. Rám üvöltött. Nyugi. Gyere csak vissza. Cirivel hogy lőjem le? Akkor csak elkapott. Mi történt? Mi? Párót arcon vágtam. Jó, ugye most ezt a báró meséli, úgyhogy nyilván túlélte, de mi van, ha én most ezt nem tudom megölni? Akkor szellemmel beszélgetek eddig? Vagy szellemmel beszéltem eddig? Damn it! I can't leave him like that. Kifosztás. Jó, fel kell mennünk. Merre kell oda felvenni? Jó, akkor nem erre. Ennyi. Igazán ezt ütelték volna akkor idáig. De hamar feljött a torony tetejére. Felteleportál? You have everything? Yes, thank you. What you did for me, I shall never forget it. You helped me as well. When your man brought me here. You fed me, cared for me, had my wounds looked after. We're even now. You needn't leave. You're in good company here. We'll always have a warm corner for you. I must leave. Wraiths pursue me. The Wild Hunt. I was foolish to use the power. They're sure to have caught my scent.
Jó, felteleportált is Wild azért. hunt. Pursuing you. I'll endanger all of you by remaining here. You must tell the people to bar their doors and windows. And no one is to wander the night. And you? Where do you think you're going? Now, I ride for Novigrad. And then who knows where. She mounted and rode off. It grew awfully empty without her. So there's a chance Ciri's still in Novigrad. Thanks for helping her. It's nothing. Now you've learned what you wanted to know, you must be in a hurry. But, if you could, Igen. Spit it out. I want to go get Anna. Free her, bring her back. I don't believe she's there willingly. Menjünk Must have not megöljük. heard me. Any journey into the swamp is suicide. De hogy I is, heard miket you. beszél Geralt? Which is why I could use your aid. I've no more tales of Ciri to offer you. But go with me and I'll be generous with what I do have. Very Meg generous. szét kell verni a izéket. Jó, mehetünk. Extra coin never hurt. Ha! True indeed. I'll round up my men and ride to Hát Downwater. ugye, You can join Tamara us is there. ott van, meg Fine. mindenki ott van. Sounds good. Ha nem érnek oda hamarabb. Az Isten ez. There you are. Escaped again. Sorry, we was never here. Csodál. What was that? You tell me. Man or monster? My men call him Uma and say he's a beast. But he seems a man to me. Just hideous as Ardle's shit. Uma. Strange name. Aye, strange. But he gave us no other. You mean he can talk? Hardly. It was like this. I asked what they called him. He sat there, not saying a thing, trying to stick a toe up his nose. So I grabbed his hand, looked him in the eyes, and asked, "What's your name?" Gave me this damn foolish look and stammered, "Oh, Uma?" And it stuck. Doesn't look like a monster, but my medallion's trembling. Strange.